Gázelosztó vezeték rekonstrukciós munkálatok kezdődnek hétfőn a Nagy Flórián utcában. 2024. április 8-án Pécsett megkezdődik az E.ON Dél-Dunántúli Gázhálózati Zrt. Beruházásában a Nagy Flórián utca kisnyomású gázelosztó vezeték rekonstrukciója. A beruházás két ütemben valósul meg. Az első ütem 2024. április 8 és 2024. május 12-e között zajlik. A kivitelezés során a járműforgalom elől lezárják a Nagy Flórián utca János utcától a Király utcáig tartó szakaszt, beleértve a Nagy Flórián utca, Király utca és Líceum utca csomópontot is. A Líceum utca a Percel utcától északi irányba fizikai értelemben is Zsák utca lesz. A Király utca a Kazinczy utcától kelet felé szintén Zsák utca lesz a munkák idején. A lezárt szakaszok csak gyalogosan lesznek átjárhatók. A beruházás kiszolgálása, az anyag beszállítása a Mária utca, Szentmór utca, János utca útvonalon történik, ezért a Szentmór utca érintett szakaszán megállási tilalom lesz érvényben a tehergépjárművek közlekedése biztosítása érdekében. Az első ütem munkái figyelembe véve a közeli gimnázium érettségi vizsgai időszakát azok megkezdéséig befejeződnek. A jó hír viszont, hogy a vezetékek rekonstrukciójával egyidejűleg az útfelület is teljes szélességében megújul. Ez már a Bálicsi út, ahol a városi útfelújítási program részeként rekonstrukciós munkálatok kezdődnek jövő csütörtökön. Mint ahogy arról folyamatosan beszámolunk, 3 ütemben zajlanak az önkormányzati útfelújítási munkák, amelyben jelenleg a Nagy Imre úton és a Donátusi úton dolgoznak a szakemberek. Jövő héten a Bálicsi úton is megkezdődik a beavatkozás. 2024. április 11-én napközben a Barackos út és a Bálicsi buszforduló közötti 400 méteres szakaszon a burkolatmarási munkák zajlanak, ezért időszakos forgalomkorlátozásra kell számítani. A munkák során megszüntetik a közműnyomvonalak süllyedését, a pályaszerkezetet megerősítik, majd elvégzik a szerelvények szintbeemelését. A szakaszon a koporétek beépítése tervezetten április 25-én történik meg teljes pályazár mellett. Ez pedig már a Donátusi út, ahol a Lepke-Dűlő és a buszforduló között március utolsó hetében megtörtént a pályaszerkezet újjáépítése, majd április 2-án az aszfalt kötőréteg beépítése. Ezt követően április 5-én délután az útszakaszt forgalomkorlátozás mellett a közlekedők, ezen belül a menetrend szerinti buszok számára megnyitják. Az építés tovább zajlik. Az út nyugati oldalán a folyókaépítés, illetve mindkét oldalon patkarendezés még folyamatban van, továbbá buszmegálló utasperont is építenek az elkövetkezendő 2 hétben. Tervezetten április 22-én az aszfalt koporétek beépítésével fejeződik be a munka a 300 méteres szakaszon. A következő időszakban a Bethlen Gábor utca és a Vince utca rekonstrukciójával folytatódik a városi útfelújítási program, amelyekről részletesen is beszámolunk. Az aktuális útfelújításokról folyamatosan frissítjük az online navigációs felületeket, javasoljuk, hogy használják ezeket az eszközöket. Egyúttal kérjük, hogy fokozott odafigyeléssel vezessenek. Köszönjük a türelmüket! Az aktuális útfelújításokkal kapcsolatos forgalmi rendváltozásokról bővebben a pécsiútfelújítások.hu weboldalon tájékozódhatnak.